A 23. Zsoltár Dávidé. Az Úr legeltet engem, nincsen hiányom semmiben. Viruló legelőkön adott helyet nékem, csöndes vizekhez vezetett ki engem, felüdítette az én lelkemet. Kivezetett engem az igazságosság ösvényein az ő nevéért. Mert ha a halál völgyében járok is, nem félek a rossztól, mert te velem vagy. A te vessződ és pásztorbotod, azok vigasztaltak meg engem. A szemem láttára asztalt készítettél szorongatóim ellenére. Megkented olajjal a fejemet, és az én kelyhem túlárad. Mert a te jóságod és irgalmasságod kísér engem életemnek minden napján, és az Úr házában fogok lakni időtlen időkig. A 24. Zsoltár Dávidé. Az Úré a föld és az ő teljessége, a földkerekség és akik azon laknak, mert ő a tengerekre alapította azt, és a folyóvizek fölött szilárdította meg. Ki mehet föl az Úr hegyére, és ki állhat meg az ő szent helyén? Az ártatlan kezű és tiszta szívű, aki nem emelte lelkét hiába valóságokhoz, és nem esküdött álnokságra. Ez fog áldást nyerni az Úrtól, és megigazulást szabadító Istenétől. Ez az őt keresők nemzedéke, a Jákob Istenének arcát keresőké. Emeljétek föl a fejeteket, kapuk, és táruljatok föl, örök kapuk, és bevonul majd a dicsőség királya. Ki ez a dicsőség királya? Az erős és hatalmas Úr, a harcban hatalmas Úr. Emeljétek föl a fejeteket, kapuk, és táruljatok föl, örök kapuk, és bevonul majd a dicsőség királya. Ki ez a dicsőség királya? A seregek ura, ő maga a dicsőség királya. A 25. Zsoltár Dávidé. Hozzád emeltem, Uram, az én lelkemet. Istenem, te benned bízom, pirulnom ne kelljen. És ne ujjongjanak fölöttem ellenségeim, mert mindazok, akik téged várnak, meg nem szégyenülnek. De szégyenüljenek meg mind, akik hiába valóságért gonoszat tesznek. A te utaidat, Uram, mutasd meg nékem, és a te ösvényeidre taníts meg engem. Igazgass engem a te igazságodban, Uram, és taníts engem, mert te vagy az én szabadulásom Istene, és egész nap téged vártalak. A te utaidat, Uram, mutasd meg nekem, és a te ösvényeidre taníts meg engem. Igazgass engem a te igazságodban, és taníts engem, mert te vagy az én szabadulásom Istene, és egész nap téged vártalak. Emlékezzél a te könyörületességeidre, Uram, és a te irgalmasságaidra, mert öröktől fogva valók. Ifjúságom bűneire és vétkeimre ne emlékezzél. Irgalmasságod szerint emlékezzél meg rólam, a te jóságod miatt, Uram. Édes és egyenes az Úr, emiatt tanítja az útra a bűnösöket. Irányítja a szelideket az ítéletben, megtanítja a szelideket az ő utaira. Az Úrnak minden útja irgalom és igazság azoknak, akik szövetségét és bizonyságait megőrzik. A te nevedért, Uram, kegyelmezz az én bűneimnek, mert igen számosak. Ki az az ember, aki az Urat féli? Megtanítja őt az útra, melyet válasszon.
annak lelke a jókban megmarad, és magva örökölni fogja a földet. Bizalommal cselekszik az Úr az őt félőkkel, hogy kinyilvánítsa nekik az ő szövetségét. Szemeim mindenkor az Úrra néznek, mert ő vonja ki a tőrből lábamat. Tekints rám, és könyörülj rajtam, mert egyedül vagyok, és igen szegény. Oldd föl szívem szorongásait, és nyomorúságomból ments ki engem. Lássad megalázottságomat és szenvedésemet, és bocsásd meg minden vétkemet. Tekints az én ellenségeimre, mert igen megsokasodtak, és kegyetlen gyűlölettel gyűlölnek engem. Őrizd meg a lelkemet, és ments ki engem, ne szégyenkezzem, mert benned reméltem. Az ártatlanság és a méltányosság őrizzenek engem, mert téged vártalak. Szabadítsd meg Isten Izraelt minden szorongatásából. A 26. Zsoltár, Dávidé. Ítélj meg engem, Uram, mert ártatlanságban járok, és az Úrban bízván meg nem gyöngülök. Vizsgálj meg, Uram, és tégy próbára engem, próbáld meg tűzzel veséimet és a szívemet. Mert a te irgalmasságod a szemem előtt van, és a te igazságodban jártam. Nem ültem le a hiába valóság férfiaival, és a titokban cselekvőkkel nem fogok együtt bemenni. Gyűlöltem a gonosztevők gyülekezetét, és az istentelenek közé nem ülök le. Ártatlanságban mosom meg a kezeimet, és körülveszem a te oltárodat, Uram, hogy hallassam a dicséret szózatát, és hirdessem minden csodatettedet. Uram, szeretem a te házad hajlékát, és a te dicsőségednek lakóhelyét. Ne kösd össze a gonoszokkal a lelkemet, a vérszomjas emberekkel életemet, akiknek kezéhez gonoszság tapad, és a jobbjuk telve van megvesztegetéssel. Én pedig az én ártatlanságomban járok, válts meg engem, és könyörülj rajtam. Az én lábam az egyenes úton állt, és a gyülekezetekben foglak áldani téged, Uram. A 27. Zsoltár, Dávidé. Az Úr az én világosságom és szabadulásom, kitől félnék? Az Úr az én életemnek oltalmazója, kitől rettegnék? Amikor közelítenek reám az ártók, hogy megegyék a testemet, mert akik háborgatnak engem és az én ellenségeim, megerőtlenültek és elestek. Ha táborok állnak is ellenem, nem fog félni a szívem. Ha harc támad ellenem, én akkor is bízom. Egyet kértem az Úrtól, ezt keresem, hogy az Úr házában lakjam életemnek minden napján, hogy lássam az Úr gyönyörűségét, és látogassam az ő templomát. Mert elrejt majd engem az ő sátrában a veszedelem napján. Elrejt engem sátrának rejtekében, sziklán magasztal föl engem. És most fölemelkedik a fejem körös körül lévő ellenségeim fölé. Föláldozom az ő sátorában a dicséret áldozatait, énekelek és zsoltárt mondok az Úrnak. Hallgass meg, Uram, az én szómat, mellyel kiáltottam, könyörülj rajtam, és hallgass meg engem. Rólad mondta a szívem, keressétek az én arcomat. A te arcodat keresem, Uram. Ne fordítsd el tőlem a te arcodat, és ne hajolj el haraggal a te szolgádtól. Szabadítom vagy te,
ne vess el engem, és ne hagyj el engem, szabadításom Istene. Mert az én atyám és anyám elhagytak engem, az Úr azonban fölvett engem. Mutasd meg nekem, Uram, a te utadat, és irányíts az egyenes ösvényre ellenségeim miatt. Ne adj át engem háborgatóim akaratának, mert hamis tanúk támadtak ellenem, akik erőszakot lehelnek. Hiszem, hogy meglátom az Úrnak javait az élőknek földjén. Várjad az Urat, férfiasan cselekedjél, erősödjék meg a szíved, és várjad az Urat. A 28. zsoltár, Dávidé. Hozzád kiáltok, Uram, én Istenem, ne fordulj el szótlanul tőlem. Ne légy néma hozzám, nehogy olyan legyek, mint a sírba szállók. Hallgass meg az én könyörgésem szavát, amikor kiáltok hozzád, amikor fölemelem kezeimet a te szent templomod felé. Ne vonj engem együtt a bűnösökkel és a gonoszságot cselekvőkkel, kik békességről beszélnek a fele barátjukkal, de rosszak vannak a szívükben. Fizess meg nekik cselekedeteik szerint, és találmányaik gonoszsága szerint. Kezük műve szerint viszonozz nekik, add meg a fizetségüket. Mivel nem értették meg az Úr műveit, és kezének műveit, lerombolja őket, és nem fogja fölépíteni. Áldott az Úr, mert meghallgatta könyörgésem szavát. Az Úr az én segítőm és oltalmazóm, benne remélt a szívem, és megsegített, és újjongott az én szívem, és énekemmel hálát adok neki. Az Úr erősség az ő népének, és fölkentjének szabadító menedéke. Szabadítsd meg a te népedet, és áld meg a te örökségedet, és legeltesd őket, és magasztald fel őket mindörökké. Az 5. fejezet. Fiam, figyelj a bölcsességemre, és okosságomhoz hajtsd ide a füledet, hogy vigyázz a gondolatokra, és a fegyelmet tartsák meg ajkaid. Mézet csöpögtetnek az utcanő ajkai, és simább az olajnál az ő torka. De az ő vége keserű, mint az üröm, és éles, mint a két élő kard. Lábai lefelé mennek a halálba, és az alvilág felé tartanak léptei. Mert nem követi az élet ösvényét, léptei csapongók, és maga sem tudja. Most tehát, fiam, hallgass rám, és el ne térj számnak igéitől. Tartsd tőle távol utadat, és ne közeledj házának ajtóihoz. Ne add idegeneknek a becsületedet, és éveidet a kegyetlennek, nehogy idegenek teljenek meg a te erőidtől, és fáradtságos munkáid idegen házban legyenek, és jajgassa végén, amikor fölemésztetted húsodat és testedet, és mondod, miért tagadtam meg a fegyelmet, és utasította el szívem a dorgálásokat, s miért nem hallottam meg az engem tanítók hangját, és a mesterekhez nem hajtottam oda a fülemet. Szinte minden rosszban benne voltam, a gyülekezet és a zsinagóga közepette. A vizet a saját ciszternádból és a saját kutad vájújából igyad, forrásaid ne folyjanak el kifelé, és patakjaid vize ne ömöljön a közösség terére. Egyedül birtokold azokat, és idegenek ne jussanak hozzá. A vízered legyen áldott, és örvendezzél ifjúkorod asszonyával. Kecses szarvas